Már az utóbbi 10-11 évben több mint 500 fát ültettünk babafát a Marcúváros területén, ami én úgy gondolom, hogy magáért beszélő szép szám. És bízok benne, hogy a elkövetkezendő években ez még sokkal több lesz, több gyerek születik Marcún, hiszen én úgy gondolom, és ezt remélem mindenki megerősít, hogy ez egy szép kisváros és élhető kisváros, és a családoknak ez nagyon jó, illetve a gyerekeknek is egy nagyon jó hely. Úgyhogy én a babafa ültetéshez csak jó munkát kívánok mindenkinek.